1964-ben Kádár János azt a Nyers Rezsőt és Tardos Mártont bízza meg annak a gazdasági mechanizmus reformnak a kidolgozásával, amelyet aztán 1968-tól be is vezettek, és ami részben legalábbis fontos hozzájárulás volt ahhoz, hogy az ezt követő évtizedben kétségtelen Magyarországot nem alaptalanul nevezték a tábor legvidámabb barakjának. A másik fontos mozzanat 88 áprilisában, mikor még Kádár János az MSZNP főtitkára, Grósz Károly már a miniszterelnök, és benyújtanak egy törvénytervezetet, amit aztán a parlament el is fogad. Röviden mindenki csak társasági törvénynek nevezi. Ez a törvény határozta meg ugyanis az alapvető kereteit annak a folyamatnak, amelyik lehetővé tette azt, hogy Magyarországon 88. szeptemberétől kezdve bárki, legyen szó jogi vagy magánszemélyről, természetes személyről, vagy külföldiről, bármilyen tőkével, akár több milliárd dolláros tőkével is tőkés magánvállalatot hozhat létre. Ez azért döntő jelentőségű, mert akkor is teljesen elkerülte a magyar társadalom figyelmét, és az elmúlt 20-valahány évben is teljesen elkerülte a magyar társadalom figyelmét, hogy a kapitalizmus, tehát a neoliberális globálnyik új kapitalizmusát, a régi 1945 előtt létező kapitalizmushoz képest új kapitalizmusát valójában nem az új rendszer, hanem a régi rendszer urai vezették be. 1982-ben beléptünk a Valuta Alapba, beléptünk ugye a Világbankba, ebbe a két ikerszervezetbe, amelyik ugyan az ENSZ-nek a zászlaja alatt működik, de már a létrejötte olyan struktúrájú volt, hogy mik az ENSZ New Yorkba költözött, ezek a szervezetek Washingtonba. És bizony a washingtoni politikának a végrehajtó szervezeteiként működnek, és ezt nem kell valakinek így sejtenie. Brzezinski ezt pontosan meg is mondja, hogy igen, ezek bizony azért vannak. Volt nekünk egy Fekete Jánosunk, akinek az volt a tézise, amit a politika teljes egészében elfogadott, hogy vegyük fel a hitelt, mert majd az úgyis elinflálódik, és az gyakorlatilag nekünk nagyon jó lesz, lesz bőven pénzünk. És bizony vettük föl a hitelt, és eljutottunk oda, hogy amikor 11 milliárd dollár után visszatekintettünk, akkor nem láttuk, hogy 10 milliárd dollár hova ment. 1 milliárd dollárra lehetett körülbelül elszámolni. És bizony a 80-as évek végére eljutottunk oda, hogy olyan 20-22 milliárd dollár körül volt az ország teljes adóssága. Igaz, hogy ott volt a teljes vagyon fedezetként, ott voltak a termelő üzemek jövedelemtermelő képességgel, de hát, ahogy az lenni szokott, a hisztéria az kellőképpen felcsigázta a politikusokban azt a gondolatot, hogy hamarosan összeomlik ez az ország, hogyha valamilyen lényeges változást nem hajtunk végre. Kádár János 1984-ben adott arra utasítást, hogy ez a folyamat elkezdődjön, és ennek a folyamatnak a prominensei között olyan személyeket találunk, mint Sárközi Tamás vagy Martonyi János, amelyik ugye politikai és ideológiai értelemben is felhívja arra a figyelmet, hogy az igazi politikai törésvonalak azok hol is húzódnak a magyar társadalomban. Azt hiszem ma már 20 év elteltével mindenki látja, hogy semmiképpen nem a jobb és baloldal között, hanem sokkal inkább a nemzet stratégiai érdekeit felismerni képes és felismerni akaró, és annak érdekében, azok megvédelmezése érdekében tenni akarók, illetve azok között, akik valamiféle kollaboráció vagy komprádor magatartás segítségével feladatukat döntően, ezek attól még lehetnek rendkívül nagy tudású és tehetséges emberek, feladatukat inkább abban látják, hogy kiszolgáltassák a nemzet vagyonát, értéktereit a minket függésbe tartó birodalomnak. 1988 és 1990 között mintegy 300 millió dollár áramlott be az országba, ami azért a gazdasági helyzeten némileg változtatott. Az utolsó kommunista kormány nem hozta meg azokat az állami kontrollt vagy felügyeletet biztosító szabályokat, amelyek a rablógazdaságot vagy a rablógazdálkodást valamilyen módon megállíthatták volna. Ennek aztán az lett a következménye, hogy még a módszerváltás előtt az akkori szocialista elit elkezdte a hatalmát átmenteni, a gazdasági hatalmát, hogy mert később ezt politikai hatalommá tudja konvertálni. Az első szabad választások 1990 tavaszán
amikor a magyar társadalom hosszú idő óta valóban először kap lehetőséget arra, hogy politikai értelemben véve is döntsön arról, hogy nemzetének vezetését milyen politikai erőkre és személy szerint kikre bízza, és ekkor a magyar társadalom kis híján, mert nem sokon múlott, azt a politikai erőt teszi közvetlenül, kicsivel lemaradva második erővé, azt az SZDSZ, tehát a Szabaddemokraták Szövetségét, amely, és ez ugye Tardos Márton 64-es szereplése óta valójában szépen leírható ívben folyamatosan szervezi annak a feltételeit, hogy hogyan juthatnának a magyar társadalom legalapvetőbb vagyontárgyai, értékmezői minél olcsóbban, ha lehetséges ingyen, az újabb birodalom a 89-90-től minket függésbe tartó globális hatalomgazdaságként megfogalmazható birodalom birtokába. 300 év, két teljesen különböző történelmi kor, és mégis hihetetlen sok párhuzam. Keleti hatalom Magyarország fölött, vagy Magyarország nagy része fölött, egy nyugati hatalom törekszik a megszerzésére. És a kelet-nyugati hatalomváltásba az ország beleroppan. Az 1680-as években, úgy, mint az 1980-as években, Európa népei, különösen a németek, meg a pápaság komolyan hozzáfogott ahhoz, hogy visszaszorítsa Európából a törököket. És akkor komoly szervezkedéssel, komoly hadseregeket állítottak ki. Az aszkétikus pápa, Ince pápa rendkívül sok pénzt fordított erre a célra. Ebben az időszakban ez az alkudozás komoly konferenciák formáját is öltötte, ahol Magyarország jövőjéről tárgyaltak, és például 1684. augusztusában összejöttek olyan emberek, akiknek az volt a céljuk, hogy felosszák Magyarország jövőbeli javait egymás között, és ezért a konferenciának az első és legfontosabb határozata az volt, márpedig a volt tulajdonosoknak a javakat vissza nem adjuk. Ezt a párhuzamot megtaláljuk 1983. februárjában megjelent Mozgó Világ nevezetű folyóiratban, ahol Tardos Márton közölte, igen, a javakat, az állami javakat felosztjuk, de a régi tulajdonosoknak vissza nem adjuk. 300 év különbséggel. És 1684-ben, ha egyszer azt mondták, hogy már pedig a magyarok ne kapják vissza, akkor bizony, amikor a különböző hadtestek Európa különböző részéről érkezett szerencselovagok, így is mondhatnám, végigpusztították a területet, a pusztaságot mégiscsak valakinek oda kellett adni. És akkor bizony két csapás érte az országot. Egyrészt az új tulajdonos, akinek vajmi magyar elkötelezettsége volt, másrészt pedig, hogy azt a területet be kellett telepíteni. És hozta azokat az idegeneket, akikben megbízott, és természetesen távolította el a magyarokat, akikben nem. És 1690-ben létrejött a Neo-Acquistica nevezetű bizottság Bécsben, amelyik mint egy vagyonügynökség működött, hogy eldöntse, hogy kik kapják meg a javakat, és milyen ellenértékért. Neo-Acquistica 1690-ben. A vagyonügynökség 1990-ben. És mind a kettő működött, így úgy, és befejezte működését 1707-ben a Neo-Acquistica, és 2007-ben a vagyonügynökség. 300 év távlatában, 17 év működés akkor, 17 év működés manapság, mind a kettő teljesen azonos programmal a hazait kiszorítani, és az idegent pedig besegíteni. A magyar társadalom pedig ebben az időszakban sorra, rendre, barátként üdvözli párás szemekkel a magyar társadalom halálos ellenségeit, illetve gyanakvással, berzenkedéssel szemléli azokat, akik mindössze segíteni szeretnének rajta, vagy akár megmenteni szeretnék.